Programokból a 19. kistarcsai napok záró napján sem volt hiány. Vasárnap reggel a Rózsafüzér királynője templomban megtartott szentmisét, kistarcsa erdélyi testvértelepülésének plébánosa, a Tórjai Hatos Mihály atya mutatta be. De mielőtt megifognénk az elmékedésnek, azért jó, hogyha tartunk egy kis lelkiismeret vizsgálatot, mert mi magunkat általában jó embernek tartjuk, csak a másikat állítsuk félre, és megvan róla a kemény véleményünk. És amikor az embernek ez eszébe jut, talán több kérdést is feltehetünk, hogy elítélem a másik embert, mert én jó vagyok, itt az Istenről szó sincs, csak az én önzésemről. És a jóság, és az Isten, és a hála, az elválaszthatatlan. Az ember akkor lesz az embernek igazán testvére, hogyha az Istenből táplálkozik. Sajnos manapság rengeteg ember hozzászól az Istenhez, az egyházhoz, annélkül a Szentírás kezébe vette volna, és próbál véleményt alkotni, ami fából vaskarika. Soha nem lesz se jó édesapa, se édesanyja az, aki nem a Szentírásból táplálkozik, és így neveli a gyermekét, ennek később meg lesz az átütője. És hogy miért van ez? Az ember rengeteget kérdez, egy versre folytatnám. Ne kérdezz, hogy honnan fúj a szél. Figyelj meg, hogy mit miről mesél, s ha összegyűjtötte a hangokat, találd meg benne a saját hangodat. És ne kérdezd, hogy hol kell fel a nap. Gondolod, hogy ott, ahol te vagy, de ne hidd azt, hogy te mikor már nem leszel, a nap sem kell többé fel. És ne kérdezd, hány napod van még. Nyugodj meg, lesz még épp elég. Te addig is, amíg minden véget ér, magadhoz hűséges legyél. Mihály atya szolgáltatta ki a szent áldozás szentségét is, a kistarcsai és a testvértelepülésekről érkezett hívek számára. Ebben az évben nemzetközi fesztivál alakult át a kistarcsai napok rendezvénysorozat, köszönhetően egy uniós pályázat elnyerésének. Az Európa a polgárokért pályázat, melynek címe a kistarcsai testvértelepülések első találkozója, 25 ezer euró támogatást kapott. E program keretében két napon keresztül zajlott a polgármesteri hivatalban az az Európai Uniós konferencia sorozat, amely 13 témát ölelt fel. Olyan témák is terítékre kerültek, mint az uniós fejlesztés politikai és forrásai, a kistarcsai internálótábor és a kettős állampolgárság. Dr. Daragus Attila Tórja polgármestere előadásában bemutatta az erdélyi települést, és a gasztroturizmusról is szólt, amely, ahogy mondta, országokat köt össze. Ott lakunk a település, egy 3800-as település, 4050 futásolával együtt, egy olyan település, amelyik az Ojtozi szorostól ilyen 30 km, 28 km-re található. Szóval még utazunk Tórjától 40 km, ott vagyunk Moldvába. Mint lássák, a fő jellemző tevékenység, itt is vannak közöttünk mezőgazdaság. Arra büszkét tudunk lenni, hogy sokszor így megyünk ugye Európába, lássuk, hogy vannak parlagon maradott földek. Na hát ez Tórján ilyen nincs, nem jellemző Tórjára. Minden talpalatnyi föld ki van használva. Ami szántó, az meg van szántva, ami kaszáló, sokszor még az is fejszántság, igen, azt megkaszálja, a legerőt meglegeltetik annyira, hogy árverezés alapján éppen hajban nem kapnak a legerőjét. Ezt úgy tudnám észleltetni, érzékeltetni, mert Európában most már nincsen állattartás sehol, csak fermáknál, szervezett formákban. Tórján ez nem így van. Tórján 20 centis földét már rendőrségre mennek, de a fél méteresét már bíróságra is megy. Még az apjával is. Szóval, ha valaki jobban szereti a földet, mint a tórjai, akkor az kenyérközi teszi és megeti szendvicsnek.
elmegyünk valahova, egyszer megpróbálunk megismerkedni legelőre a helyi ízekkel. Utána vagyunk majd kíváncsiak, ha jó vagyunk lakva és ettünk és ittunk, akkor már kíváncsiak vagyunk a hagyományokra, a népszokásokra, a népviseletre, de addig, hogy egyszer legelső a gasztroturizmus. Ezt úgy nevezzük, és ezen keresztül fedezzük fel egymást. A nagy színpadon mindeközben folytatódtak az események. A Kiskolás zenekar immár 5. éve a gyermekek kedvébe jár vidám koncertjeivel, és nagy sikert arattak most is a kicsik körében. Úthengerre, úthengerre, de jó lenne felülni, ha nagy leszek, megtanulok úthengert is vezetni. De miért pont úthengert? Ezt sose értettem, mert nyáron, mikor aszfaltoznak, mindig nagyon meleg van, meg büdös is az az aszfalt. Miért pont úthenger? Miért nem targoncát? Őket a Bajvívó Magyarok Hagyományőrző Sport Egyesülete követte, akik korhű öltözékben tartottak szabja és fokos vívó bemutatót. Itt látható, hogy a szabjának rendkívül köríves a mozgása. A mai sportkard vagy olimpiai kardvívás ezeken az alapokon nyugszik. Ugyanúgy, ahogy a tőr és a párbajtőnek spanyol és olasz alapjai vannak, a sportkardnak magyar szabja alapjai vannak. Az a különbséggel, hogy nem pástvívásról van szó, hanem köríves mozgás, hiszen maga a szabjának az alakja is ezt követeli meg. A Simádi József Általános Iskola tanárokkal kiegészült fúvószenekara ismét remek koncertet adott. A változékony esős időjárás továbbra sem szegte kedvét a kilátogatóknak, hiszen rendkívül széles palettán lehetett válogatni a programokból. A város történetének legnagyobb szabású programját az önkormányzat rendezte. Én úgy gondolom, hogy a programokra kilátogattak az emberek, tehát ahogy mondtam előtte is, hogy ízléscsoportok szerint, illetve korosztályok szerint próbáltuk összeállítani a programokat. A téren folyamatosan voltak, amikor sztár fellépők voltak, akkor úgy megtelt a tér, illetve hogy a több helyszínen zajlott a rendezvény, a kiállításokon, az egészségügyi szűréseken, illetve a foci bajnokságon és a többi programon is úgy gondolom, hogy elég nézőszám volt. A 19. Kistarcsai városünnepet hosszas szervező munka előzte meg. A programokat már november kezdtük szervezni, ifjabb Juhász István alpolgármester úrral, ugyanis arra azért volt szükség, akiket meghívtunk sztárzenekarokat, őket már általában olyan december környékén lefoglalják, úgyhogy gyorsan rájuk kellett csapni például az Eddára vagy a Republikra, de a program összeállításnak egyik fontos szempontja volt, egyrészt fellépjenek a helyiek, másrészt az mellé Magyarországon ismert sztárfellépőket hozzunk el, illetve az Európai Uniós pályázat keretén belül elnyert összeg figyelembe vételével próbáltuk úgy megoldani, hogy a testvértelepülésekről is különböző csoportok jöjjenek el hozzánk. Ez azt jelenti, hogy Horvátországból, Lengyelországból, Erdélyből és Szlovákiából hívtunk fellépőket, néptánccsoportokat. A táncosoké volt a főszerep a kora délutáni órákban. A Black Time tánciskola a hip-hop stílusban brillírozott, és a Harmónia tánckód bemutatóján is a modern elemek voltak túlsúlyban. Nem úgy, mint a Horvátországból érkezett Szent Lászlói ifjúsági néptánccsoportnál, akik majd egy órás műsorral lepték meg a kistarcsai közönséget. Ifjabb Juhász István Kistarcsa polgármestere is fontosnak tartja, hogy a rendezvény immár nemzetközivé vált. A mostani kistarcsai napok nem csak egy kistarcsai rendezvény volt, hanem egy EU-s
rendezvény. Tehát a testvértelepüléseink is, akik megszaporodtak az elmúlt időszakban, tehát lett lengyel testvértelepülésünk is, voltak itt a horvátországi Szent Lászlóról is, tehát több országból is részt vettek a mostani rendezvényen. A rendezvénynek a finanszírozásába beszállt az Európai Unió is, és így a koncertek és egyéb programok mellett folyamatosan konferenciákat tartottunk, ahol mind a települések, mind pedig a civilek részt tudtak venni, hogy megismerjék egymást, és reméljük, hogy olyan kapcsolatok kötődtek ezek alatt a találkozó konferenciák, összejövetelek alkalmával, amik a jövőben kamatoztatva lesznek. Kistarcsának központi szerepet szán a város első embere abban, hogy a testvérvárosok között élő kapcsolat álljon fenn. Régebbi testvértelepülésekkel a közel egy évtizedes kapcsolat miatt már nagyon bensőséges ismeretségi kapcsolatban vagyunk, és ők is tudtak ennek ellenére újat mondani, meg újat mutatni, már abból adódóan is, hogy nagy számú delegációval azért ritkán tudunk egymáshoz átmenni. Tehát a pályázati lehetőség arra is jó, hogy a kereteket tudja tágítani. Nem mindegy, hogy csak néhány ember, egy személykocsira való, vagy kisbuszra való ember tartja életben ezeket a kapcsolatokat, vagy pedig egy akár 40 fő fölötti küldöttség is tud jönni, hiszen otthon hazatérve ők többen tudják majd elmondani az élményeiket, és a legközelebbi találkozáskor könnyebben szövődnek tovább ezek a személyes kapcsolatok. Torjával, Belusával már ezek a kapcsolatok elindultak. Azt gondolom, hogy egészen jó szinten tartunk ebben. A lengyelekkel nagyon jó úton haladunk, szintén hasonlókat várok. Tehát a hivatalos kapcsolatokon túl személyes, akár ünnepekhez vagy vakációhoz kapcsolódó látogatásokat is el tudok képzelni, illetve nagyon nagy hangsúlyt fordítottunk arra is, hogy az intézmények között is létrejöjjenek párbeszédek, elképzelések, és amennyiben megint csak azt mondom, hogy pályázati keretek lehetővé teszik, akkor egészen komoly közös programokat lehet összehozni. Ilyen például, hogy a lengyelek hoztak egy fúvózenekart, és ugye a mi iskolánknak is van a zeneiskolának fúvózenekara. A két direktor pillanatokon belül barátságba keveredett, és már tervezgetik a közös jövőt, a közös esetleges fellépéseket. Torjának nagyon tetszett a lengyelek közvetlensége, hiszen nekik nem volt még élményük lengyel csoportokkal. A Kárpát-medencében már sok mindenki megfordult Torján, de lengyelek nem. És ők is azt mondták, hogy nagyon szeretnék, hogy akár velünk együtt, úgymond közös tolmácsolással vigyük el a lengyeleket is, mutassuk meg nekik, milyen Erdély. Kistarcsának a ragyogó logisztikai elhelyezkedéséből kapcsolódóan, tehát földrajzi elhelyezkedéséből kapcsolódóan egyfajta tengelyt képzelünk el mindannyian, hogy mi vagyunk középen, és mi akár rotációban, akár más módon, de forgatjuk magunk körül ezeket a településeket, és megpróbáljuk mozgatni ezeket a kapcsolatokat. Hihetetlennek tűnik akár kimondani is, de több mint 100 program várta az ide látogatókat, mondhatni, hogy a 4 napban, hiszen csütörtöktől már sportesemények voltak. Összetudná-e foglalni, hogy ki mindenkinek lehetne megköszönni ezt, hogy ez ilyen szépen és jól valósult meg? Valóban csak összefoglalni tudom, mert hogyha belemennénk a egyenkénti személyes köszönetbe, akkor attól félek, hogy esetleg véletlenül valakit kifelejtek a sorból, és nem szeretnék magamra haragítani senkit sem ebben a kérdésben. Úgyhogy köszönöm a település lakóinak, köszönöm a dolgozóinknak, a polgármesteri hivatal dolgozóinak, köszönöm a támogatóinknak, a helyi vállalkozóknak, hogy ezeket a feltételeket közösen meg tudtuk teremteni, úgy a közvetlen anyagi támogatásokkal, a munkával, a belefektetett munkával, illetve a pályázati segítséggel, amelynek eredménye lehetett az, hogy a 19. kistarcsai napok nagyon magasra rakta a mércét, és ugye jövőre 20. jubileumi rendezvény lesz, és nagyon nehéz lesz legalább ezt a színvonalat hozni, de bízunk benne, hogy meg fogjuk találni a lehetőségeket erre.
A sport is helyet kapott a programban, a triál kerékpárosok jóvoltából, akik az uszoda előtti téren tartottak bemutatót. Délután az eső ellenére nagyon nagy rajongótábor fogadta Vastag Csabát, és a Vivát Bacchus, hazánk egyik legnépszerűbb akapella együttese is kellemes hangulatot teremtett. A Gesaro Rock együttes viszont a keményebb hangzásvilágot hozta el kis tarcsára. A négynapos rendezvény megkoronázása volt az idén 40 éves Edda Művek másfél órás koncertje. A köl közepén állok, körbe lesznek jó barátok, körbe lesznek jó barátok és osszak. Köl közepén állok, így könnyen eltaláltok rosszak mindenki velem. Hajtsz te, hogy épp áll, kör közepéből majd hiányzok, rende félhet talált a rosszak. Hajtsz te, hogy épp áll, a kör közepéből majd hiányzok, rende félhet talált a rosszak. A 19. kistarcsai napokat, illetve az első kistarcsai testvértelepülések találkozóját tűzijáték zárta. A programokról készült bővebb zenés összeállításainkat megtalálhatják a Régiókusz televízió videótárában is, melynek címe www.regiokusztv.hu.